Megyeszignállal indult a 2020-as megyenap, amit idén szeptember 1-én Dombóváron rendeztek meg. 321 éve kapott Tolna vármegye pecsét használati jogot első Lipót császártól. Ezen pecsét mintájával ellátott díjakat osztottak ki a térséget kiemelően segítő, gyarapító embereknek. Idén két bonyhádi lakos is részesült ebben a megtiszteltetésben. Dr. Pilisi Gábor, rendőrezredes, a szekszárdi rendőrkapitányság vezetője a Tolna megye közbiztonságáért díjat vehette át. Arra a kérdésre, hogy hogyan lettem rendőr, vagy miért éppen a rendőri pályát választottam, hát egyszerű volna azt mondani, hogy egész kicsi gyermekkorom óta erre vágytam, de akkor nem mondanék igazat. A gimnázium befejeztével, az érettségihez érve én agrárpályára készültem, kacérkodtam még, hogy esetleg állatorvos legyek. Ez ugyanis, hát Bogyiszlón nevelkedtem, otthon egyébként a szülői ház is, és hát a családból vettem ezt a példát. Nem így lett. Egyszerűen megfogalmazva egy gondolat pattant ki bennem, hogy a rendőrségi pályát választom. Tehát ezelőtt én nem gondolkodtam ilyenen. Ez megérlelődött és eldöntöttem. Akkor az egyik lehetséges módja volt, vagy módja lehetett, hogy a rendőrségi pályára lépjen az ember, a BM tartalékos tisztképzőiskola, és hát a rendőrfőkapitányságon erre jelentkeztem is, és ezt elvégezve 1983 tavaszán kerültem a szekszárdi rendőrkapitányságra. Közel 40 éve vagyok rendőr, nem túl sok változás volt ez idő alatt, munkai változás, összesen 4. Dolgoztam a szekszárdi rendőrkapitányságon, a főkapitányságon, és 92-ben lettem bűnügyi osztályvezető Bonyhádon. Amikor nyomozó voltam, egyébként mindig arra vágytam, hogy egyszer bűnügyi osztályvezető lehessek, és az lesz a szakma csúcsa, ezt 92-ben értem el. Sok évet, 12 évet dolgoztam Bonyhádon, majd a Nemzeti Nyomozóirodához kerültem, amelyet mondhatom, hogy a szakma csúcsa. Nagyon szenzitív ügyek, nagyon szép, nagyon komoly ügyek, és nagyon-nagyon jó szakembereket ismertem ott meg. Pécsett is dolgoztam, majd 2012. szeptember 1-én lettem szekszárdi rendőrkapitányság vezetője. A rendőrkapitányi munka szépsége abban áll, hogy állományilletékes parancsnok, megyeszékhely, egy 200 fős állományt vezetni, amely sokrétű, közrend, közbiztonság, közlekedés, bűnügy, igazgatás, rendészet, tehát egy egység, rendszerbe lehetett gondolkodni, nagyon jó vezető kollégákkal. Mindig jó emlékeim vannak erről az időszakról is. A mostani munkám teljesen más, kimondottan a rendészet. A rendőri munka nehézsége és szépsége abban van, hogy emberekkel kell dolgozni. Ez az egyik legnehezebb. Egyrészt vezetni nem könnyű, másrészt az áldozatok, sértettek és egyéb résztvevők vonatkozásában is, tehát emberekkel bánni nagyon nehéz. De a szépsége is ebben van, segítséget nyújtani. Nem szeretjük, ha problémák vannak, ha gondok vannak. Mindig vannak. Ezeket meg kell oldani, valamiféle megoldást kell keresni, és tovább kell lépni. A díj nagyon sokat jelent számomra, hiszen egy múltbeli teljesítményt testesít meg a díj, tehát egy olyan teljesítményt, amit most elismerésre méltónak talált. Köszönöm a felterjesztőnek, és köszönöm a közgyűlés döntéshozóinak, hogy ezt a díjat nekem ítélték. Ez a díj felelősséggel is jár természetesen, példa lehet az utánam jövőknek, a követőknek. Én tulajdonképpen nem az orvosi pályára készültem, mindig tanár szerettem volna lenni, de az osztályfőnököm, a gimnázium osztályfőnököm tanácsára választottam az orvosi pályát. Meggyőzte szüleimet, hogy miután jó tanuló voltam, hogy jobbnak látná, ha a tanári pálya helyett az orvosi pályára orientálódnak. Én is elfogadtam a tanár úr meggyőzését, és így az orvosi pályára adtam be a jelentkezésemet. Úgy éreztem, hogy egy olyan pálya lesz, amin én magam is meg tudok
amire én magam is meg fogok felelni. Szeretem az embereket, szeretem a gyerekeket, szeretek beszélgetni velük, megértem őket, és segíteni szeretnék. Nem bántam meg, egy pillanatig se bántam meg, sőt, nagyon örültem, hogy ilyen erőszakos, kis erőszakos módon e pálya felé irányított az osztályfőnököm, és úgy érzem, hogy egy nagyon jó választás volt. Meg kell szokni egy kisvárosnak a hangulatát, bár én bonyhádi lakos voltam már 30 éve, ide férhez menetelem után itt laktam férjemmel együtt, és megszoktam a várost. Egy kis közösség, Bonyhád egy tulajdonképpen egy kis közösség, ahol egymást ismerik az emberek, az orvosok is egymást, jó kollektíva van, mindenki igyekszik segíteni a másikon. És tulajdonképpen nem egy olyan nehéz feladat egy kis városban orvosnak lenni, bár fizikailag sokkal több pluszt kíván az embertől, mint egy nagyvárosi vagy egy kórházi orvosi ellátás, mert az ügyeletek ugye megnehezítik mindennapi munkánkat, ez egy nagyon-nagyon komoly és nehéz feladat. Egyedül ügyelni, önállóan dönteni a betegek sorsáról, nincs az ember mellett egy másik kollega, aki támogatja vagy segíti, de odafigyeléssel, a betegek megértésével jól éreztem magam mindig itt Bonyhádon. Megdobban az ember szíve, ha Bonyhádra jön egy jó, jó érzés. Szeretünk itt lakni, és szeretjük ezt a várost. Meglepett, igen. De nagyon örültem, és köszönöm, hogy gondoltak rám.